Ma a Dunakanyar egyik gyöngyszemébe, a kirándulók kedvelt célpontjába, Zebegényre látogatunk el, hogy megismerjük ennek a gyönyörű tájnak minden rejtett kincsét. Hát a falu gyönyörű fekvése van, mert Dunakanyar legszebb kanyarulatába fekszik, és itt a Duna és a hegy közé van beékelve, tehát gyönyörű helyet találtak az őseink. A helységnek a neve, az pontosan honnan ered? Az egyik monda szerint, amikor Nagymaros felől jöttek át a hegyen Zebegénybe a németek, és itt eléjük tárult ez a gyönyörű kép, tónak vélték a Dunát, mert ott a hegyek lezárják, és fölkiabáltak, hogy hír Zébegint, hogy itt egy tó van, és hát ebből eredeztetik, mert Zebekin volt, és Zebegény. Tótok, magyarok és svábok laktak abban az időben nagyon nagy békében egymással, és ők vetették meg a mai falu alapjait. Most ugye egy kilátóban vagyunk, ami elképesztő panorámát ad nekünk a Dunakanyarra. Meséljen egy picit erről a kilátóról. A Kálvária-domb északi oldalán volt eredetileg egy kilátó, ami tulajdonképpen nem kilátó volt, hanem a trianoni döntés emlékére a 30-as években felszólították Magyarországon a falvakat és városokat, hogy a gyászos trianoni döntés emlékére emeljenek emlékműveket, és akkor Maróti Géza itt nyaralt Zebegényben, most is megvan még a gyönyörű villája, és őt kérték fel, hogy tervezzen ide a Kálváriára egy emlékművet. Ekkor álmodta meg ezt a gyönyörű képet, amit most lehet látni a Kálvárián, hogy a magyar zászlót lássák lobogni, ahogy az Ipoly bemegy a Dunába, ugye az Ipoly itt lehet látni innen, és hogy onnan az Ipolyon túli területről a magyarok lássák a magyar zászlót. Ugye ekkoriban azt hiszem, valamilyen politikai rendelet miatt nem lehetett ezt az emlékművet felszentelni, felavatni. Igen, na most itt az volt a szerencsénk, hogy a Magyarországon ez az egyetlen emlékmű, ami megmaradt, tehát ez úgy szerepelt, mint kilátó. Mert amúgy az emlékműveket leromboltatták a második világháború után. Ez megmenekült, mert kilátónak lett kikiáltva, és hát gyönyörű panoráma volt onnan is. És ugye a rendszerváltás után sikerült a kettős kereszteket föltenni, mert az eredetileg nem lett befejezve az emlékmű, akkor ugye lebontották azt a kilátót, hogy úgy mondjam, és kellett a kilátó. És ide épült egy új. Ha jól emlékszem, 2015-ben épült ez meg, ez a kilátó, az a Kós Károly kilátó. Nézzük is meg a kicsit a kilátást. Az Isztrák-Gránum régió és így Zebegény életében és a Duna mindig is fontos szerepet töltött, és tölt be a mai napig is. Ismerjék most meg az ország egyik egyedülálló hajózástörténeti gyűjteményét, amely pont itt, Zebegényben található. Édesapám kapitányként dolgozott a magyar hajózásnál, Farkas Vincének hívták, és az volt a terve, hogy bemutassa Magyarországon, hogy milyen helyeken hajóztak a magyar tengerészek. Ezért vannak néprajzi dolgok is, mert a világ minden tájáról valami érdekességet, helyi jellegzetességet akart hazahozni. Hát persze ez nem minden esetben sikerült neki, mert az indiánok nem adták oda a totemoszlopokat, ezért ő képekről, rajzokról elkészítette. Hajór figurákkal ugyanez a helyzet, azokat is ő készítette, hiszen nem lehet elhozni eredetiben, és gyönyörű történelmi vitorláshajókat is. Sok olyan helyen járt, ahova mások nem jutottak el, és hát ez is köszönhető, ugye volt egy olyan rendszer, amikor nem igazán jártak külföldre az emberek, és ő azt a gyönyörű színes világot elhozta ide Magyarországra, pont ez volt a célja, hogy bemutassa a magyar embereknek azt, ahova ők nem juthattak el. Ide bejön valaki, egy világkörüli utazást tehet. És amikor mi még kicsik voltunk, és édesapám hazajött egy útról, olyan színes történeteket mesélt el, természetesen úgy, hogy hol a bátyám, hol én voltam a főszereplő, a kapitány, és ez nagyon tetszett nekünk.
de hát aztán sajnos a politika megint beleszólt, mert jött 1956, amikor Bécsből a hajójával hozott a győri forradalmároknak benzint, élelmet és gyógyszert, és hát itt tört ketté az ő karrierje, mert utána letartóztatták, nagyon komoly dolgokon ment keresztül, csoda, hogy túlélte, és utána sem akart a rendszerrel együttműködni, ezért őt végleg elbocsájtották. Itt van az a gyönyörű színes világ, amit ő felépített egyrészt saját magának, tulajdonképpen úgy szoktam fogalmazni, hogy a vasfüggöny mögé épített magának egy olyan világot, amiben jól érezte magát, és talán egy picit kárpótolta az elveszett éveket és a be nem járt helyeket. Ez édesapámnak a nagy műve, ez egy brandenburgi hadihajó volt, 1680-ban építették, édesapám pedig a 60-as években kezdte el, 3 év és 4 hónapon keresztül készítette. Minden egyes darabját saját kezüleg faragta hozzá, kívül-belül ugyanolyan, mint az eredeti hajó, csak 33-szor kisebb. Minden áldott nap dolgozott rajta, minimum 12 órát, és hát olyan világszintű precizitással készítette, hogy 15 évvel ezelőtt 75 millió forintra értékelték. Szőnyi István Zebegényben élt és alkotott, életének jelentős részét itt töltötte, ugye 1924-től haláláig. Hogyan kapcsolódik Szőnyi István művészete ehhez a községhez? Ugye nagyon sok képén Zebegény és a Duna látható, mint téma. Hát igen, Szőnyi István gyakorlatilag 24-ben telepedett meg Zebegényben, amikor feleségül vette Bartóki József földművelési államtitkár lányát, Bartóki Melindát. Ettől az időszaktól számítjuk azt, hogy Szőnyi neve egybefort Zebegénnyel, és gyakorlatilag ő számos képet festett erről a tájról. Képeinek nagy részében a zebegényi embereket mutatta be, a zebegényi tájat, illetve a Dunakanyart. És ugye, ahol most vagyunk, a múzeum épülete, az az ő lakóházuk és alkotóhelye Szőnyi Istvánnak, ez a műterme konkrétan. Igen, ez a műterem csak nagyon későn, 1959 végére, 1960-ra készült el. Tehát gyakorlatilag Szőnyi István ezt a műtermet nagyon kevés ideig tudta használni, nagyon kevés ideig tudta kiélvezni az adottságait. Mert előtte egy kisebb térben kellett alkotnia lent a házban. Egy kisebb térben kellett alkotnia, de az is egy fantasztikus helyiség volt, üvegtetővel, tehát a fény maximálisan beáradt. És ugye azóta a múzeum tere és a kert egy tábor, egy alkotótábornak is otthont ad, ide számtalan művész csoport, iskolás csoport, közösség jár alkotótábort tartani. Így van, az idén is alkalmunk volt a pandémia ellenére 2 hetes alkotótábort működtetni ebben az időszakban, ami nagy sikerrel zárult, illetve a keramikusok is megkerestek bennünket, és már nem csak festőművészek, hanem keramikusok is dolgoznak a táborban. Mi volt az Zebegényben és ebben a tájban, ami leginkább Szőnyit megragadta? Szőnyit elsősorban a Duna ragadta meg, és számunkra van egy nagyon érdekes festmény, jobban mondva számomra egy nagyon érdekes festmény, amikor a zebegényi révészt festette meg Pali bácsit, ahogy ül a Duna partján. Egy ladikon, egy kis csónakon. Így van, ez látható természetesen a múzeumunkban is. Zebegényben nagyon sok kincset találtunk, az egyik ilyen kincs az Tünde, és a fantasztikus ügyes kézmunkája, amivel ezeket a csodálatos gyertyákat készíti. Tünde, mesélj el nekünk, hogy ez hogyan jött az életébe. Közel 10 éve egyszer a lányom vett egy kis formát, hogy ő majd önt gyertyát ilyen ferdén, meg mit tudom én milyen színesen, és akkor úgy kezdtem én is utána nézni az interneten, és megláttam ezeket a gyertyákat. És akkor elkezdtem gondolkodni a párommal, hogy meg kellene ezt valahogy tanulni, próbálni, de semmi információ nem volt róla, tehát abszolút semmi segítség, bárhova fordultam volna, nem is nagyon hallottak róla, nem is tudták, mert végül is ez egy különleges, vagyis hát úgy mondjam, speciális viaszból készül ez a gyertya. Egy puhább fajta viasz? Igen, tehát, mert sokan azt hiszik, hogy most otthon beöntögették a maradék gyertyát, és akkor azt fogják faragni. Hát ki lehet önteni ilyen formába,
de faragni nem lehet, mert ez más alapanyagú. De hát egyre több kívánság, meg kereslet lett iránta, és mondhatom azt, hogy egy hónap után én már rendelésekre csináltam gyertyát. És akkor már be kellett állni. Igen, és akkor meg kellett csinálni ezt a kis műhelyt, mert először fönn a lakásba, hát ott minden úszott a viasztól, egy órás előkészület, utána az elpakolás, tehát az ott nem megoldható, és akkor a párom készített ezt a kis 1-2 személyes műhelyt, és ahogy így egyre népszerűbb lett, egyre többen szerették volna megcsinálni, hát jelentkeztek be hozzám itt tanfolyamra, és külföldről, és Amerikából, mindenhonnan, igen. És hát így most már többen művelik is. Hát mondhatom azt, hogy úgy, talán ugye a 70-es, 80-as években foglalkoztak vele valamilyen szinten, azt úgy abba maradt, én arra nem is emlékszem, de ezt én kezdtem el Magyarország. Mondhatom azt, mert tényleg annyira döbbenet volt, amikor ezt meglátták, hogy nem is, azt se tudták, hogy mi ez. Ilyen cukornak, marcipánnak, meg mindennek nézték, csak gyertyának nem. Na, örülök, hogy akkor öntől tanulhatok, mert most szeretném megkérni, egy kicsit avasson be a rejtelmekbe, szívesen kipróbálnám. Rendben. No, tehát akkor itt vágunk egy aránylag vékony szeletet. Alapvetően ugye ez most a forma nagyjából elő van készítve. Így van, igen, bele van mártogatva, én átadom a Ugyanezt Ugyanez, igen, és így óvatosan. Megkérhetem, hogy tegezzen tőle? Ja, persze, tegezlek nyugodtan, akkor így. Igen, így. Jó, és akkor lefelé görgeted. Késsel? Nem, kézzel megfogod, és akkor úgy lefelé hajtogatod azokat a kis... Aha, hogy ez és ilyen... akkor így jönnek elő a színek. A következőt is, tessék. Tehát ne túl mélyen vágjam be, Így azt van, érzem. így van, ne legyen túl vastag. Késsel rásegíthetsz. Kicsit rásegítek, mert el akart akadni. Következő. És ki fog derülni, hogy jó gyertyafaragó vagyok? Így van, majd az utódom lesz. De mindenki szeret babrálni, ne? Igen, Tehát babrálni, meg így van. ilyen tevékenységet folytatni. Így van. Egyrészt megnyugtatja az embert, Hogyne. mert így odarántja a jelen pillanatban, minden gondot, stresszt elfelejtünk, egyszerűen csak fókuszálunk a feladatra. Így van. Aha. És akkor Igen. ezt most már ilyen pocakosan fogjuk visszanyomni, és akkor ettől lesz ilyen forma. Ettől lesz. Igen, Itt kezdjem a földről, följebb, igen, aha. úgy szépen, egyenesen, nagyon jó megy. Igen? Nagyon, tényleg. Sonkavágás. Aha, hasonló. Krumplihámozáshoz is Krumplihámozás, szokták ja. hasonlítani. Azaz, nagyon ügyes vagy. Hát teljesen el tudok egy ilyen darab. Ugye? Hát most nem szép, de legalább Nem, hát ez nem teljesen rossz. jó. Elsőre nem rossz. Na, és akkor egy kis fület így visszahajtunk még itt, hogy azért legyen. Aha, még egy kicsit. kis cicoma. Így van. Na, tehát akkor ennyi. Semmi gond, ez Magát a csúszik. berendezést Így van. megtartjuk, és büszkén mutatjuk a kamerának, hogy milyen szépet csináltunk. Köszönöm szépen. Tündi. Nagyon szívesen. Örülök, hogy tetszik. Ma az Isztergránum régió egyik gyöngyszemét, Zebegényt ismerhettük meg kicsit közelebbről. Itt találkozik a táj szépsége, az itt élő emberek kreatív, művészi szintű önkifejezése, és mindaz, ami az elmúlt évszázadokban a szellemi örökségből fennmaradt. Érdemes volt ide eljönni, és érdemes lesz velünk tartani legközelebb is. Sziasztok!